A 2000 című folyóirat januári-februári számában jelent meg Szilágyi Ákos írása, a Sivatag törvénye, Auschwitz és Trianon címmel, amelyben az esztéta nem kevesebbet állít, mint hogy Magyarország az eltelt csaknem 100 évben, tehát Trianon óta döntően belső okokból képtelennek bizonyult arra, hogy modern politikai nemzetként hozza létre önmagát és teremtse meg a saját nemzeti identitását. Az elmúlt 100 év lényegében a nemzeti önelemésztés folyamata volt, mondja Szilágyi Ákos, aki ma esti vendégünk. Mielőtt megmagyarázná, hogyan jutott erre a meglehetősen lehangoló következtetésre, hadd idézzek kiindulásképpen egy mondatot az írásból, már csak azért is, mert ön erre a kérdésre kereste a választ. A mondat kissé rövidítve így szól: lehetséges-e a magyar politikai nemzet emlékezetét, identitását Trianonra, mint abszolút veszteségre alapozni, ahogyan azzal 2010 óta az időközben uniós taggá lett Magyarország próbálkozik az illiberális demokráciát, választásos autokráciát építő emlékezet politikájában, a két világháború közötti neobarokk társadalom imitációját imitáló ellenelit. Hát nem mondom, hogy elsőre könnyen megemészthető ez a mondat, de menjünk sorban a feltárásába, és akkor ki fog derülni, miről van szó. 3 fogalmat kérek mindenek előtt megmagyarázni. Az első, mi a választásos autokrácia? Hát a választásos autokrácia az, amiben mi ma Magyarországon élünk, és aminek rengeteg rokon változata van, Dél-Kelet-Ázsia csupa választásos autokrácia. A fogalom azt, hogy a demokrácia feltételezi a választásokat, de a választások nem feltételezik a demokráciát. Vannak választások, nincs demokrácia, tehát így is a szakirodalomban ez a election without democracy, tehát demokrácia nélküli választások. Most ez egy egész rendszer, ez egy komplett rendszer, teszem azt Indonéziában vagy Szingapurban évtizedek óta ilyen rendszerek vannak, aminek a lényege az, hogy a hatalmon levők a választással kimozdíthatatlanok a hatalomból, úgy van megalkotva az egész rendszer, ennek a választási rendszer csak egy kicsi része. Úgy van kalibrálva a választás, hogy mindig az ellenzék, mert van ellenzék, vannak pártok, ezek viaskodnak is a hatalommal, de mindig azok maradjanak alul. Tehát egy-egy ilyen választás, ilyen, ami nálunk is volt, az egész rendszer szempontjából nem oszt, nem szoroz. A második, mit ért ön a két világháború közötti neobarokk társadalom imitációján? Itt az imitáció imitációjáról, bizonyos értelemben a paródia paródiájáról van szó. Neobarokk társadalomként a Horthy rendszert Szegfű Gyula írta le a 3 nemzedék című hát híres nagy és alapvető könyvében. Magyarországon az 1920-as években, amikor lényegében restaurálták a régi, hát mondjuk így úri Magyarországot, mert hát a forradalmak elbukása, pontosabban az októberi, az 1918 októberi forradalomnak a tanácsköztársaságban való elvetélése után jött egy, nevezzük így, úri reakció, egy ellenforradalom. Ezt hagyományos értelemben szélsőjobboldalinak mondják, ez volt régen a szélsőjobboldal fogalma, a feudális reakciót, a rendi reakciót jelentette, és ezt állították vissza. Persze nem lehet valamit, ami nincs visszaállítani, csak imitálni lehet. És ez az imitáció nyomja rá a bélyegét az egész Horthy korszakra, az építészetétől a szobrászatáig, tessék, lehet gyönyörködni benne az imitáció imitációjába, ott a Kossuth téren, a frissen visszaállított Kossuth szobor, hát el kellene talán olvasni, hogy fogadta mondjuk annak idején, 1927-ben, mikor avatták ezt a gyász emlékművet, ami kétségkívül temetőbe való, Móricz Zsigmond, vagy Tersánszky Józsi Jenő. Elképesztő cikkeket írtak a naplóbejegyzésen Móricz Zsigmondnak. Ők is már nem csak gicsként, gics és paródia. Ez a barokknak, a neobaroknak is a imitációjának a lényege. Végül pedig, ami alapfogalommagyarázat, kiket ért ön elleneliten, és mihez képest ellenelit ez? 1989-ben a rendszerváltást tulajdonképpen a Kádár korban létrejött, mondjuk így,
középosztályszerűség, egy középosztályi konglomerátum hajtotta végre. Ez teljesen figyelmen kívül hagyják manapság, hogy itt végeredményben a rendszerváltást olyan erők hajtották végre, nem alulról döntötték meg a rendszert, és nem is kívülről döntötték meg a rendszert, hanem egy élve a kedvező helyzettel, mások persze egy kényszerhelyzettel, mondjuk a nomenklatúra, egy kényszerhelyzettel úgy döntöttek, hogy megegyeznek és szépen lebonyolítanak egy rendszerváltást. 1945 és 48 között legyalulták tulajdonképpen a magyar társadalomról az elitet. Hát részben a háború elsodorta, részben pedig a kommunista rendszer osztály alapon. De közben eltelt 3 évtized és létrejött egy új. Most ebbe az a életkori okoknál és szociális okoknál feltörekvő, első generációs értelmiség, amely döntően a Fideszben testesült meg, vagy akörül kristályosodott ki, nem volt benne. Tehát kezdettől fogva azt látjuk, különböző ideológiai alapon ezt a rendszerváltást és ezt az elitet, mint ellenelit opponálja a Fidesz. És aztán 98-ban tulajdonképpen átmenetileg, de már az sem átmenetnek volt szánva, egy véletlen baleset következtében 2002-ben meghiúsult ez a teljes elitváltás és rendszerváltás is, bár már akkor is ugye kormányváltásnál többet ígértek, és 2010-ben pedig megvalósították, és az élet minden szinterén végrehajtották, amennyire csak lehetséges volt, nem csak az állami életben, gazdasági, bankszféra, stb. Ezt a teljes elitcserét, tehát mindenütt ők vannak most ott, ez úgynevezett most már nem ők az ellenelit, most keresünk, hol az ellenelit, a tegnapi elit az szóba se jöhet, mint ellenelit, és hát hogyha valami szóba jöhet, abban rossz nem belegondolni. A kérdés tehát az, és akkor eljutottunk tulajdonképpen az írása megfogalmazta alapkérdésig, hogy miért herdált el Magyarország a saját polgárias, politikai és gazdasági fejlődésének lehetőségeit az 1920 utáni 25, majd a 45 utáni 45, végül a 89 utáni újabb 25 évben. Itt is menjünk, azt javaslom szépen sorban. Az ön értelmezésében mit jelent Trianon? A Trianon egyrészt kétségkívül katasztrófa a történelmi Magyarország szempontjából, amennyiben a történelmi Magyarország megvalósíthatósága, ha valaha a történelem napirendjén volt, lekerült a napirendről, ugyancsak lekerült a napirendről az a lehetősége a magyar nemzetnek, mint nemzetnek, ami 1848-49-ben jelent meg, tehát egy polgári forradalom eredményeként valamilyen nemzetállamot létrehozni, feltehetően konföderatív alapon, de nem biztos, hogy ez sikerült volna, mert a nemzetiségek már akkor is szanaszét így futottak. Tehát az, hogy 1920 után ezeket a területeket, ugye az osztrák-magyar monarchián belüli Magyar Királyság területeinek a kétharmadát elvesztettük, a Magyar Tengerrel egyetemben, ugye a Horvátország, Erdéllyel együtt elvesztettük, az etnikai értelembe vett magyar népességnek nagyságrend szerint mondjuk az egyharmadát, ez a katasztrófa. De abban az értelemben viszont, hát majdhogy nem egy ünnepnap, egy születésnap, hogy soha korábban, 1920 előtt szuverén, területi, modern magyar nemzetállam nem létezett. Ez 1920-ban jött létre, azért, mert nem tudta kivívni magát. Ez egy politikai, kulturális lehetőség, ami szerintem az elmúlt 100 évben eliminálódott. Ha úgy is fogalmazhatnék, hogy nem tudtunk kicsik lenni. A Babicsnak van egy gyönyörű mondata, egy meghatározó dolgozatában, amiben tulajdonképpen ezzel a problémával viaskodik, ami most már én nálam úgy jelenik meg, hogy Trianon és Auschwitz, ugye nála nem, hogy nincs tehetségünk a kicsiséghez. Hogy tulajdonképpen nem tudtunk berendezkedni arra, hogy Magyarország egy
etnikai értelemben, kulturális nyelvi értelemben szinte homogén országgá vált. Egyik pillanatról a másikra. Ez nem jó. Van egy nagy homogenizációs késztetés minden nemzetállamban. De mi egy sok nemzetiségű, sok kultúrájú, sok nyelvű birodalomból, amelynek a polgársága zömmel eredetét tekintve többé-kevésbé már asszimilálódott zsidó és német származásúakból tevődött össze. Nagyon jelentős volt az ipari munkásságban a szlovákságnak a jelenléte, és hát ez nem egyszerűen, később ugye úgy fog Németh László például megszabadultunk végre a nemzetiségeinktől. Hát borzalmas, hogy megszabadultunk a nemzetiségeinktől, nem azért, mert többé nem volt kit elnyomnunk, hanem azért, mert az, hogy sokfélék vagyunk, sokféleség van, az egy életteret jelent. Csak hogy összegezzem, hogy jól értem-e. Tehát Trianon, ahogy mondja, nem csak katasztrófa volt, hanem lehetőség is, igen. És lényegében azt mondja, hogy a horthy rendszer, ugye, tehát a Trianon követő időszak úgy stabilizálta az uralmát, hogy megőrizte ezt a félfeudális rendszert, elfedte a szociális és gazdasági bajokat, helyette terület és népesség vesztésre helyezte a hangsúlyt, azaz etnikai elvvel, ugye? Ezt mondta, írta felül a társadalom modernizációjának lehetőségét. De tulajdonképpen, ha jól követem, ma is ugyanezt teszi az Orbán rendszer, nem? Sok tekintetben ezen az úton jár, nem megy végig ezen az úton, a radikális Fidesz megy végig ezen az úton, tehát a Jobbik, mert a Fidesz az egy mérsékelt Jobbik, a Jobbik az meg egy radikális Fidesz, ez ennyi a különbség közöttük, nem hanyagolnám el ezt a különbséget, de nem ez a lényeg, hanem az, hogy a rendiség az a származásra épül. A nemzet, a modern nemzet az a politikai egységre, a politikai közösség tagjainak a teljes egyenlőségére, szabadságára, testvériségére, ahogy az meg lett hirdetve még a francia forradalom idején. De ez a folyamat részben elkezdődött, nekifutottak újból meg újba, nem fejeződött be, nem történt meg. A rendiség a két világháború között nem csak azt a kifejezést szült, a kasztos, rendies magyar társadalom, nem csak a zsidó volt büdös. Büdös paraszt volt, büdös proli volt, és én ezekre a szavakra kicsi gyerekkoromban emlékszem, használták, sajnos az én környezetemben is. Az én drága, szeretett nagyszüleim is büdös prolisztak, és néha büdös parasztoztak is, idáig is elment. A büdös cigányok azok szintén voltak, de azok főleg ma vannak. Aha. Tehát az ön gondolatmenetében ugye ez egy sajátos kapcsolat, hogy ugyanis az etnikum, ha jól értem, a magyarság, mint társadalomszervező elv, és inkább kérdezem, azt jelentette, hogy fokozatosan kirekesztették a polgári réteget, amely a modern kultúrát, a kapitalizmust, a polgáriasságot, a liberalizmust, a nagyvárosi életformát, és az összes ezzel együtt járó, ezeknek a követését képviselte, azaz mondjuk úgy már ön is kimondta az asszimilálódott zsidóságot, tehát hogy kirekesztették. Nemzetidegenként bélyegezték meg, és a zsidósággal bélyegeztek meg voltaképpen mindent, ami a modern polgári társadalmat jelentette, igen, vagy jelentette abszolút volna. Igen. Ezt jól mondom? Abszolút. A Schöfflin-Alandárnak van egy zseniális kis cikke, valamikor 1920-ban az első világháború katasztrófája után írja, arról, hogy két középosztály van Magyarország. Ő az első, aki szerintem, vagy úgy emlékszem, aki ezt ilyen határozottan megfogalmazza, egy lateiner középosztály, mondja ő, ami lényegében a gentrit jelenti, tehát ezt a hivatalnok réteget, az államból élőt, a és a polgári, amit ő egész egyszerűen az asszimilálódott zsidósággal azonosít, és azt mondja, hogy olyan mértékben azonosult minden, ami nyugaton természetes módon jelentette a kereskedelmet, a kapitalizmust, a polgáriasságot, hogy például az ő falujában a magyar boltosra azt mondták, hogy ő magyar zsidó. Nem tudom, hogy érthető-e. Tehát olyan mértékben a zsidósággal azonosult mindenütt, a kereskedelem, pláne a pénzkereskedelem, nem alaptalanul. A bankszférában 1910-ben, tehát a régi Magyarország területén közel 1 millió zsidó felekezetű élt, ugye akkor felekezet szerint különböztették meg, aki annak vallotta magát, tehát volt egy, mondjuk nevezzük ezt kulturális identitásnak,
zömében azonosult, asszimilálódott zsidóság volt, de kulturálisan tartották a maguk hagyományát. Ebből a zsidóságból a bankszektorban 90%-os volt a zsidó származásúak arány. Ezek a statisztikák léteznek, és tehát itt nem fajelméleti alapon különböztetik meg a zsidót a nem zsidótól. Aztán követve az ön írását 1948 után már nem kvázi faji, hanem osztályalapon, mint szociális idegeneket vagy osztályidegeneket diszkriminálták és távolították el a magyar polgárság még meglévő maradványait. Miben látja ennek a két korszaknak a ma is ható következményét, vagy máig ható következményét? Valahogy úgy strukturálódott ez a társadalom, hogy mindig újra ebbe a téves, hibás csapdába rohan bele. Hát, Azaz, könyörgöm, most megy el a polgárságunknak újból nem tudom, hanyad része, de hát 500 000 ember van már lassan a határainkon kívül, és ezek közül tudjuk, hogy zömmel felsőfokú végzettségűek, nyelveket beszélő fiatal emberek. Miért mennek el? Vagy úgy mennek el, hogy nem fognak visszajönni. Ezt tudjuk, mert a különféle felmérésekből kiderül. Ez a legszelidebb módja. Tehát nyilván kivonulnak valahonnan, ahol nem jó nekik, és ők nem gazdasági menekültek. Bibó István mégiscsak azt írattatta volna fel a sírtáblájára, hogy élt 1945-48 között. Mert az a 3 év, egyre kevésbé. De az a 3 év szintén oázis volt. És azt hiszem, hogy 89 után is volt egy ilyen nagyon rövid időszak, amikor ezt úgy éreztük, hogy talán most itt valami visszaáll, talán elindul, és megint jött az állam, jött az etatista megoldás. És azért jött, mert lentről erre volt igény. Mert az emberek magukra voltak hagyva. Mert a Kádár korszakban létrejött, beindult, felemás, állandóan visszafogott polgárosulás eredménye, az nem folytatódott tovább. Tehát egyébként a polgárosulás vagy a polgáriasodás miért olyan nagyon fontos egy ország életében általában? Ez olyan, mintha nem lennének szerveink, amikkel megfogjuk a dolgokat a világban, amikkel végre tudjuk hajtani azokat a modernizációs mozgásokat, amik nélkül nem tud fönnmaradni egy modern társadalom. Tehát a haladó világ szerves részének csak úgy lehet lenni. Hát ezt mondjuk úgy is lefordíthatom? Mi Európa része, ez kétségtelen, hogy Magyarország, sőt tovább megyek, a nyugat része volt úgy, ahogy, annyira, amennyire, de ezek a viták, amik ma zajlanak, a turanizmus körüli vita, hát ezen az egész 20-as években a magyar progresszió élén Fülöp Lajossal röhögött. Kétségbeesetten röhögött. Tessék? Mit jelent egészen konkrétan ez? Hát hogy mi nem vagyunk nyugat, hogy mi kelet vagyunk, hogy nekünk ott a helyünk. Ezek ősi dolgok, ezek csak a hatásuk mondjuk a 1880-as években ezen mindenki röhögött, ahogyan az antiszemita párton is, az Istóci-féle antiszemita párton röhögött. A 20-as években a numerus clausus után már nem annyira röhögtek az antiszemitizmuson, ugye, és már a turanizmuson sem annyira nevettek, mert az egy nagyon komoly politikai irányzattá, világnézetté vált, értelmiségiek agyműködését meghatározó nézetrendszeré vált. Hát érdemes elolvasni a Fülöp Lajosnak a nemzeti öncélúságról a 20-as évek végén írt, szerintem meghatározó fontosságú esszét. Azért utalok itt egyszer-egyszer régi tanulmányokra, írásokra, esszékre, mert ezek ott vannak az interneten. Bárki letöltheti, bárki elolvashatja. Nincsen benne a szellemi forgalomban. Senkinek eszébe nem jut. Eszelős hülyeségekről beszélgetünk éjjel-nappal, mint ezek vadonatúj dolgok lennének. Arról kéne beszélgetni, miért áll elő újra meg újra ez itt Magyarországon. Visszatérve akkor a magyar történelemhez, ugye 45 után egy nagyhatalmi konstelláció döntött Magyarország sorsáról,
1920 után azonban nem, még akkor sem, ha a trianoni katasztrófa nagyrészt ugye külső tényezőknek tudható be. Ön szerint azonban 1920 után következhetett volna, hogy polgárias politikai és gazdasági fejlődés, mégsem ez következett be, nagyjából elmondta, hogy miért, de 89 után egyáltalán az elmúlt 25 évet megtagadókkal együtt ön sem látja tehát annak a nyomát, hogy Magyarország a modern polgári társadalom fejlődés szempontjából elindult volna egy bizonyos úton? Hát elindult, de aztán visszafordult, vagy megállt egy helyben, mert hogy gyakorlatilag egy lépésre tudott tenni ezen az úton. Na de csak megteremtődött egy olyan intézményrendszer, amely a hatalmi diktátumok, meg túlkapások ellen védi a polgárt. Az első mondjuk ombudsmanok tapasztalatai arról szólnak, hogy egyre erősebb az állampolgárok jog- és szabadságtudata, tehát valami azért elindult ezen az úton. Jó, tagadhatatlan, hogy valami elindult, de úgy látszik, hogy ami elindult, az kevésnek bizonyult ahhoz, hogy 2010-ben, amikor a második és láthatólag sikeres rendszerváltást felülről mindenféle ma erre való felhatalmazottság nélkül a hatalomra került, teljesen szabályosan, választásos úton, a régi rendszerben hatalomra került párt felszámolta és a saját rendszerét bevezette, akkor nem bizonyult ez a sok polgárias érték, ez a nagyszerű jogi kultúra elegendőnek ahhoz, hogy az emberek a demokráciájukat megvédjék, hanem ellenkezőleg majdhogy nem üdvözölték, talán a többség üdvözölte, legalábbis a politikailag mozgásba hozható többség üdvözölte ezt a második rendszerváltást, aminek a lényege a szabadságok beszűkítése, a jogi kultúra felszámolása, saját alkotmány, saját hatáskörbe, kontroll. Most már 2010-ről beszél. 2010 után, arról a rendszerről bejelentették, megmondták, ez egy rendszer, mostantól másképpen fogunk élni. Később, 4 évvel később még, amit én 2008-ban volt szerencsém megírni az illiberális demokrácia küszöbén, még nem volt itt az illiberális. Mindent lehetett látni, hogy merre megyünk. Ez nem valakinek a mániája, a önkénye, a szeszélye pusztán. Bejelentették, hogy ez az illiberális demokrácia. Mai napig nem tudja senki, össze-vissza beszélnek. Mint hogy mi a fene a liberális demokrácia. Mintha az a liberalizmusnak a demokráciája, és a demokrácia felfogása lenne, ahol az egyéni jogok nem erről szól. Az arról szól, hogy vannak választások, nincsenek választások, liberális alkotmányosság van, ami a központi hatalmat korlátozza, intézményesen korlátozza, törvényekkel korlátozza. Vagy a törvény az úr, vagy a szeszély az úr. Polgári társadalmakban a törvény az úr. Ha 2010 után történik, ami történik, úgy kormányoznak, ahogy akarnak, de a törvény az úr, tehát hogyha nem írom felül, hát pontosan tudjuk, hogy reggel még ez volt, este már az van. De akkor azt mondja meg, kérem szépen, hogy miért uralhatta el a politika, azaz miért uralhatták el a politikák birtoklók ilyen mértékig a társadalmat, mint 89 után, de különösen 2010-től. Miből következik ez, hogy ez így alakulhat? Hát először is abból, hogy a polgári réteg nagy része az megsemmisült, vagy kivándorolt. Hát itt nem néztük végig, most nem is akarom, csak 44-ben mégiscsak 600 000 magyar zsidót mészároltak le Auschwitzba. Auschwitz ugye a legnagyobb magyar temető, utána 45 után a sváboknak a magyar németség jelentős részét kitelepítették, ráadásul nem pusztán helyi kezdeményezése, hanem a győztesek akaratából, ahogy a magyarokat más területekről, utána 45 és 48 között a polgári réteg, ezek mérnökök, szakemberek, persze tőketulajdonosok is elmentek nyugatra, első emigrációs hullám, 56 a második nagy emigrációs hullám, utána folyamatos diszidálás, utána 1989 és a mai nap között hányan mentek ki, természetesen hála Isten ez egy más helyzet, mert jönni-menni lehet azért, tehát nem jelent feltétlenül egy végzetes döntés, de nincsenek jelen. Hát például csak egy aprósága, utolsó választáson, mert úgy döntött a kormány, ugye a hatalom, hogy nem lehet levélbe szavazni, több 100 000
külföldön élő magyar állampolgár nem vett részt a választáson. Míg a határon túliak, semmi kifogásom ellene, részt vehettek, nem nagyon siettek egyébként ebben részt venni. De ez csak egy példában hiányzik a polgári réteg. Ami a Kádár korszakban történt, nem a Kádár, ami a népszerű nevén a kommunizmus alatt. Valójában a diktatórikus államszocializmus alatt, aminek volt egy bársonyos periódus, ez a Kádár korszak. És ott sok minden másképp történt, mint más kelet-európai országokban. De hát a döntő mi volt a Kádár korszakban? Ugyanaz egyébként kicsit, mint a Horthy korszakban, hogy te egyénileg evickélhetsz, érvényesülhetsz, kijárhatsz, kiügyeskedhetsz, szerveződni, társulni, föllépni a hatalom ellen. Megőrültél? Aki politizál, az hülye. Vagy pedig csirkefogó. Ez egy népi felfogás. Saját családomban hallottam. Egyedül az apám volt kommunista. Ő 16 éves korában belépett. Őt hülyének nézték, és egyébként pedig hát a legsúlyosabbát politizálni. Megőrültél, fiam? Ez nem szűnik meg egyik napról a másikra. Akkor kezdtek volna az emberek 89 után politizálni, ha érezték volna, hogy attól reálisan valami változik, helyi szinten, a legfelső szinten, bárhol az országban. Fejük fölött zajlott le minden. Na most ma pedig ugye látunk egy részben meghunyászkodó, részben közömbös társadalmat, amely még a düheit is passzivitásba folytja, legalábbis ez a jel. Ennek miben találja, ha találja történelmi magyarázatát? Hát a passzivitás, meg ez a meghunyászkodás, de annak a inverze a lázadás, az őrült, eszelős lázadás, nincsenek közvetítések, nincsenek intézmények, nincsenek utak. Az ki lehet menni az utcákra, lehet érdeket képviselni, lehet tiltakozni. Egyénileg nem megy ki az ember az utcára. Tehát kell egy felhajtó elő, kell valami érzelmi, hogy mondjam, közösség érzése. Tehát az az érzés, hogy kimegyek, és ettől valami változni fog. Egyébként ez létrejöhet egy-egy pillanatra, amikor én azt mondom, hogy a magyar társadalom, mint életvilág, sivatagszerű, az azt jelenti, hogy a kapcsolatok, hát a viszonyok szűntek meg. A viszonyokat vertük szét. A Hannah Arendt metaforájának ez a legszebb része, hogy azt mondja, hogy ha ezt az asztalt valaki most baltával szétveri, és eltüzeli, akkor majd hozunk létre egy új asztalt. De hogyha közöttünk, most csak két szeméről beszélek, valami gyilkos, őrjöngő, viszály keletkezik, és minden kapcsolatot megszűnt, azt nem olyan egyszerű visszaállítani. És ha ez népek, egész közösségek esetében történik meg, hát amiről beszélünk nem csak emberi értelemben borzalom, morális értelemben, hogy megsemmisítettek és a saját hazájukból kiutasítottak, kiűztek, kitelepítettek százezreket, hanem hogy ezeket a viszonyokat szétvagdostuk. Hát nincsenek kötések. Az emberek között nincsenek kötések. Tehát mert egyébként ezeket a kötéseket egy ilyen állapot közepette mi vagy ki hozhatná létre? Hát egy szerves, hosszú fejlődés, tehát ha most feltételezzük mondjuk azt, hogy ez a folyamat Magyarországon minden diktatúra, de nem történik meg ezeknek az embereknek a kiiktatása a magyar társadalom szövetéből, ami mondom a legrosszabb esetben a fizikai megsemmisítést jelentette, és jó esetben azt, hogy csak emigráltak, meg ki lettek telepítve, vagy elmenekültek, de ki lett az társadalom szövetéből iktatva. Akkor ez egy más szövet. Na de akkor térjünk rá egy picit az értelmiség szerepére. A magyar liberális és baloldali meggyőződésű értelmiségről beszélnék, kevesen vannak, akik megszólalnak, és azért csak róluk beszélek, mert mondjuk őket közelebbről ismerem, és van egyfajta rátekintésem a másik oldalra, arról is majd mindjárt szó kerül. Szóval akik megszólalnak, nagyon kevesen vannak, akik folyamatosan elvégzik azt a kritikai, értelmező munkát, amely egyetlen társadalom számára sem lehet nélkülözhető. Ennek ön szerint mi az oka? Az utóbbi időben már én is inkább hallgatok, és ahonnan csak lehet, kivonulok, kivéve talán, hogyha fiatalok, valamit akaró fiatalok meghívnak magukhoz beszélgetni azt. Miért? Miért van kivonulóban? Hát, miért vagyok? Ezt akarom mondani, igen. A Eszterházy Péternek a halhatatlan mondatával, tegnap ünnepeltük a 65. születésnapját a Szlovák Kultúra Házában, és ott is elhangzott a mondat más összefüggésben, nem találunk szavakat.
Nem találunk szavakat. De ez nem önfelmentés? Ez nem önfelmentés. Hát ugyanazt elmondani, hát, mert hogy azért a Babics is elmondta, most nem félreértés ne essék, nem azt mondom, hogy én Babics vagyok, de Babics is én vagyok, Fülep Lajos is én vagyok, és Bibó István is én vagyok, és sorolhatnám az értelmiségieket, a Radnótit, vagy a Sárközi Györgyöt, ezek mind én vagyok, vagyis mi vagyunk. Hát elmondták, hát ugyanezt még egyszer, minek? Kinek? Eleve kinek? Mert ha ezek a rétegek eltűntek, és eltűnőben vannak ma még inkább, akkor ők még talán valakikhez beszéltek. Mi kihez beszélünk? Magunkhoz, egymáshoz? Aztán vannak szakmai műhelyek, hát se szeri, se száma ezeknek, és ezek termelik a dolgozatokat, a kritikai dolgozatokat is. Vannak remek internetes fórumok, átlátszó társaságát én nagyon nagyra becsülöm, nem akarom felsorolni, ezek fiatal ezek műhelyek. Ez aztán a kritikai gondolkodás. Na de akkor miért van az, hogy az ország még ma sem tudja, mi a tartalma az ő élete szempontjából, személyes élete szempontjából a jogállamiságnak, hogy ez miért fontos, azért fontos, mert a jog őt védi a hatalommal szemben, nem tudja, mit jelent az ország függetlensége, nem tudja, mit jelent a szuverenitás. Orbán ezért tudja például az állandó szabadságharccal például megtéveszteni őket, mert ezeket mind-mind nem tudják. Nem értő, hogy az egyéni kiskapuk keresgélése helyett sokkal inkább hosszú távon vagy hosszabb távon nyereséget hozhatna a szolidaritás, az együttműködés, amire az előbb utalt, mert a szolidaritás hiánya az hosszú távon minden embernek csak kudarcot jelenthet, még ha abban a pillanatban a személyes életében ezt nem is érzékeli. Ezeket mind-mind nem tudjuk 25 évvel egy rendszerváltás után sem. Ez igaz, de talán ez a többeszám első személy, ez túlzás, mert körülbelül... Nem az ország többsége nem tudja ezt? Az országnak körülbelül a fele az olyan mértékű szegénységben, nyomorban él, hogy ez a kérdés, hogy tudja, nem tudja, és milyen jó lenne, ha tudná, egyszerűen föl sem merül, meg sem érinti őket. Politikai szempontból, még a választási matematika szempontjából is érdektelenek. Hát más nem mondjak, amikor fölmerült ez a regisztrációs téboly, hogy a választási rendszert úgy szűkítik be, hogy ezek a rétegek eleve ne tudjanak belépni, ugye? Tehát előbb regisztrálni kellett volna. Aztán a Fidesz rájött arra, hogy ezek akkor sem mennek el szavazni, és így is van. Tehát az a réteg pedig, amelyik elmegy szavazni, körülbelül a középosztály és annak csatolt részei, ez egy 4-5 milliós réteg maximum, tehát ez már tényleg a határ, csillagos ég, 4 millió inkább, azoknak az öme tudja azt, hogy amikor jogállam volt, alkotmánybíróság volt, stb. Érvényesült mondjuk a törvény egy formális értelemben, hát loptak, csaltak, raboltak, oligarchák kezébe volt ott lenyúlták azt, nekem rossz volt. Most a Fideszhez hűséges vagyok, a kormánytól ezt kapom, azt kapom, amazt kapom. Hát itt közben bekövetkezett egy fordított újraelosztás, ami nem egy egyedi eset, ez a legtöbb ilyen választásos autokráciában így van, ezen nyugszik ugyanis szociális értelemben, hogy a szegényebbektől elvonok, és átcsoportosítok a gazdagokba. Mert hogy ugye létrehozom a középosztályt. Az a probléma ezzel a középosztállyal, hogy nem polgári. Hogy az állam hozza létre. Hogy az államtól függ. Hogy mentalitásában nem polgári. Mert a polgárt a szabadság, a méltóság, az autonómia teszi. Hát hogy lehet szabad és méltóságára büszke és autonóm az a vállalkozó, vagy az a középosztályi család, amelyik ettől a hatalomtól függ? Nem az. Ön már említett eszében azt írja, az úri származás teljesítmény és a polgári iparkodás teljesítményei között feszülő ellentét 1920 után szuverén nemzetállami keretek közt vált egy egész társadalmi rendszer struktúráló elvévé. Ma ugye nem úri származás teljesítményt mondanánk, hanem a politikai hovatartozás maga a teljesítmény, azaz a hatalomhoz közelállást teremti meg a gyarapodás lehetőségét. Nem lehet, hogy ebben az országban már tényleg csak ezzel a módszerrel lehet erős felső és középosztályt létrehozni, vagy felső középosztályt létrehozni?
Nem lehet, mert hogyha lehetne, akkor már 2 világháború között is ezzel a módszerrel lehetett volna, és nem lehetett. Megjegyzem, soha még ennyi pálya az államhoz kapcsolódó közszolgáltatások szférájában fiatalok előtt nem nyílt, meg politikai szférában közvetve. Ugye az állam mint szolgáltató ebben a szférában fiatalok előtt. Az öregeket mind kiszorták, mint megbízhatatlanokat. Az öregek, a nemzedék, az azt jelenti, hogy egy sok-sok évtizedes ilyen nemzedéki formáció belül az egyes nemzedék tagok között mindenféle horizontális kapcsolatok vannak. És az a lojalitást, rosszul fogalmazok, a teljes szolgai alázatot és eszement követést, tehát gondolkodás nélküli követést zavarja. Tehát mindenféle bajuk van, meg erre hivatkoznak, meg ötleteik vannak, egy fiatalembernek nincs. Ha vannak, úgy kirúglak, hogy... És akkor minden következménye nélkül. Persze, ugye sokféle változata van az európai konzervatív politizálásnak, de akkor azt kérdezem, hogy Orbán Viktor vajon miért választotta azt, hogy a néplélekben rejlő, mondjuk úgy legrosszabb ösztönöket lovagolja meg. Az ő karizmájával akár választhatta volna a modern konzervativizmust, akár mondjuk a konzervativizmus liberális ágát is, vagyis azt, hogy olyan mintákat adjon Magyarországnak, a magyar embernek, amelyek élni és együtt élni is megtanítják egyrészt önmagukkal, tehát a magyarokkal, illetve más európaiakkal. Ön szerint miért nem ezt tette Orbán? Hát azért, mert ő a hatalmat akarta megszerezni, és akarja megtartani, lehetőleg úgy, hogy arról ő neki soha ne kelljen lemondania, tehát ez a leválthatatlan, márpedig ez a hatalom a magyar társadalomtól függ, nem pedig eszméktől. Tehát ha lenne egy olyan, ha megmaradt volna, nem tudom milyen módon Magyarországon, vagy egy folytonos polgári fejlődés eredményeképpen mindaz, ami nem maradt meg, személyében, nemzedékeiben, intézményeiben, egymás közötti kapcsolataiban, akkor ő választhatta volna a konzervativizmusnak valamilyen jobboldali, nacionalista változatát, mondjuk azt, amire előszeretettel hivatkozik, a De Gaulle-it. De ő nem választotta, hivatkozni lehet rá, semmi köze nincs hozzá. De a De Gaulle-lival szemben ő a populistát, ha akarom, volt kénytelen választani azért, mert ő hatalmat szeretett volna. Hogyha nem akar hatalmat, akkor ő bármikor az értékek, meg az eszmék mentén, tehát Magyarországon semmilyen esélye nincsen. Nemhogy egy egy nyugati típusú konzervatív pártnak, de egy olyan konzervatív pártnak sem volt semmi esélye, mint az Antall József féle MDF. Miért? Hát mert a társadalom más, mert hiányzik az a polgári réteg, amelyik tulajdonképpen nincs Magyarországon. Jobboldali bázis és jobboldali párt. Most nem a szavakon akarok lovagolni, hogy ti nem vagytok baloldal, nem, se baloldal, se jobboldal. Csak centrumpártok vannak. Ez azt jelenti, hogy csak populista pártok vannak. Csak az egyik tehetségtelen, a másik az, tehetségesebb, a harmadik pedig baloldali vagy jobboldali, következésképpen nincs is a porondon. Lehetetlenség. Minden esetre ön szerint az elmúlt 100 évben harmadszor játsszuk el a lehetőségét annak, hogy modern politikai nemzetként létezhessünk, azt írja az írásában, Csonka Magyarország 1920 óta mindmáig belülről egyfolytában és megállíthatatlanul tovább csonkolta és csonkolja magát, most már talán mindaddig, amíg a Trianonnal előállt kisnemzeti létlehetőségből semmi sem marad. Mit jelent az, hogy semmi sem marad, illetve hogy fog az kinézni, ha semmi sem marad? Hát ez nehéz megmondani, mert ha mondjuk a 30-as években, amikor olvassa ezeket a nagyszerű tanulmányokat, nagyszerű szerzők, nagyszerű tanulmányait, esszéit az ember, abból se lehet kiolvasni azt, hogy 1945-ben a teljes történelmi Magyarország, az úri Magyarország megsemmisül. Ez nem azt jelentette, hogy a magyar nemzetnek vége, nem azt jelentette, hogy a magyar nép nincs többé, vagy Magyarország nincs többé, hiszen van, ugye? Folytatódott valamiképpen. Tehát én azt gondolom, hogy ha ez megint nem sikerül,
Tehát megint egy olyan mi szerintem zsákutcában vagyunk, és menetelünk szépen a zsákutcába, ameddig ott be nem következik a katasztrófa. Ha ez nem sikerül, akkor az, ami 1920-ban létrejött, és így vagy úgy fönnmaradt egészen a mai napig, tehát ez a kis Magyarország, persze most már az európai integráción belül, ami sokat enyhít a helyzeten, akkor ez az egész konstrukció úgy, ahogy van, tényleg föl fog bomlani, meg fog semmisülni. Tehát nem kell... Mit ért konstrukció? Hát a kis Magyarország konstrukciót. Nem tudom, hogy hány részre esik szét, mivé válik, nem válik, diktatúra lesz, nem, ezt egyszerűen nem lehet hülyeség ezekről beszélni, csak hogy egy katasztrofális kifejlés felé tartunk, azt világosan lehet látni, abból, ha tetszik, hogy az értelmiség elhallgatott, mint a kínai házakban a kalickába zárt tücsök, amikor a veszélyt megér, azért tartották a tücsköt, elhallgatott, hogy 300-400 ezer értelmiség, szakember, fiatalember úgy találja, hogy neki az életlehetőségei itt nincsenek meg, és külföldön, nyugaton, főleg az Unióba keres magának más életteret, élethelyet, és nem akar visszajönni, hogy általános érzület Magyarországon, a sivásság, a depresszió, a rossz közérzet, hát ez nem csak úgy magától van, és nem tisztán anyagi dolgoknak a függvénye. Az egymás elleni acsarkodás nem új dolog, csak ez fokozódik, miközben a kirakatban ott ül egy egészséges, pirosposgás, sokgyerekes középosztály, mondjuk 1 millió ember, és mögötte meg ott van egy romhalmaz, egy roncsország. Van egy különös fontos mondata a dolgozatnak, amely így szól: az emlékezés nem kegyeleti aktus, nem is valamilyen előbb-utóbb kikerülhetetlenül elvégzendő össztársadalmi pszichológiai vagy erkölcsi gyászmunka, hanem létkérdés. Ismét önt idézem, a kérdés az, ráeszmél a magyar társadalom, hogy öngyilkos módon csak nem egy évszázadon át a képzelt nemzetet a valóságos nemzet folyamatos pusztításával, a képzelt integrációt valóságos integráltságának rombolásával akarták e hazában megmenteni. Vagy nem eszmél rá mindaddig, amíg újabb katasztrófa nem következik be. Mi volna ez a katasztrófa, és mi vezethetne el, persze katasztrófa nélkül, ehhez a ráeszméléshez? Hát valami nagy politikai, kulturális megújulás, nem tudom honnan. Én ebben nem nagyon hiszek, hogy itt vannak ilyen fölébredések, ráeszmélések. Katasztrófa utáni önmagunkba szállás, ilyen létezik, katasztrófa előtt nem. Egyelőre nyílegyenesen rohanunk ebbe a katasztrófába. Ez a katasztrófa, ez nem egy ránk váró valami ott az út végén, ez zajlik. Hát, bocsánat, az a tényleg 3-4 millió ember, nem akarom azt, hogy a kormány semmit nem tesz, küszködik, de hát a konstrukció olyan, hogy ott nem lehet, attól, hogy kapnak mondjuk sokan most majd meleg ételt az óvodába, attól nem változik meg a konstrukció. Nem, a politikai nemzetben körülbelül 3-4 millió ember nincs integrálva. Miről beszélünk? De ha jól értem a szavait, akkor ha jönne egy új kormány, egészen más szemlélettel, majd hogy nem ugyanezen a pályán küszködné magát végig, abszolút. Persze más mellékkörülményekkel, de a főcsapás irány nem tudna más lenni. Vagy nem, igen? Nem, jól értem? Nem, kormányváltásban én nem hiszek, nem reménykedek, ez nem, szóval teljesen értelmetlen. Nem, ez csak mint elvi lehetőséget vetettem csak rendszerváltás létezhet, de akkor valóban nem a Fidesz rendszert kell leváltani, hanem az egész 1989 után létrejött konstrukciót kellene. Hogyan? Kik? Hol vannak a szereplők? Hol van az akarat? Hol van a kedv, az ambíció? Ha nem jelentkeznek tömegével olyan fiatal emberek, vagy pedig ezzelől a feladat elől megértem őket, de nem helyeslem, megfutnak, vagy adja Isten, hogy csak kivárják a megfelelő pillanatot, hogy visszajönnek, vagy fiatal nemzedék fogja ezt megcsinálni, vagy senki. De lát egyáltalán erre való reményt? Nem. Lát olyan fiatalokat? Nem, de én már öreg vagyok. Ahhoz is öreg vagyok, hogy a fiatalokban higgyek.
Ez is elmúlt. Már annyi fiatal társaságban hiteleztem meg. Ugye? Hát az egyik fiatal társaság, amelyiknek meghiteleztem, az most éppen ezt a rendszert hozta létre. Hát köszönöm szépen. Én is köszönöm. Ma este Szilágyi Ákos esztétával beszélgettem arról, hogy Magyarország az eltelt csak nem 100 évben, tehát Trianon óta döntően belső okokból képtelennek bizonyult arra, hogy modern politikai nemzetként hozza létre önmagát és teremtse meg a saját nemzeti identitását. Vendégünk erről a 2000 című folyóirat januári-februári számában jelentette meg írását, Sivatag törvénye, Auschwitz és Trianon címmel. Abban a reményben tettük közzé az írás párbeszédes változatát Szilágyi Ákossal, hogy a végére legalább azt értsük, miért nyom minket agyon a történelem. Persze attól, hogy tudjuk vagy értjük, még agyon nyom, de legalább nem, ahogy Szilágyi Ákos írta nekem, brekegő idiótákként pusztulunk el, akik csak elszenvedik, ami történik velük, hanem gondolkodó lényekként többé-kevésbé méltóságteljesen.